Újdonságként egyedülálló kerékpártúrát indította a Nagyszombat megyei idegenforgalmi szervezet a Csallóköz területi idegenforgalmi szövetséggel közösen. A csallóközi kerékpártúrák résztvevőit helyi idegenvezetők kalauzolják a környék természeti látnivalóihoz. Egyre több turista keresi fel a Csallóközt, amely Európa legnagyobb folyami szigete és egyben hatalmas ivóvíz tározója. A leglátogatottabb létesítmények a termálfürdők, viszont egyre többen érdeklődnek a csónakázási lehetőségek, a vízisportok és a kerékpározás iránt. Az utóbbi időben egyre szaporodott azoknak a turistáknak a száma, akik különböző fakultatív programok iránt érdeklődnek, nem feltétlenül szeretnék az idejüket egész nap a fürdőkben tölteni. Vezetett túra keretén belül helyi idegenvezetők kalauzolják el az érdeklődőket a Csallóköz különleges tájaiba. Abszolút érdemes akár a helyi gasztronómiai egységeket is útba ejteni, hiszen kiváló csárdák, éttermek találhatóak az egyes kis községekben, illetve településeken is. Megkóstolhatjuk az igazi csallóközi ízeket. A Duna töltésén Szabtelepülésen gyülekeznek a kerékpárosok. Az új csallóközi kerékpártúra keltette fel az érdeklődésüket. Szabó Krisztina és párja Mátyusföldről érkezett, Csallóköz természeti szépségeit akarják megismerni. Egyértelmű az útszakasz, tehát a Csallóköz kicsit jobban megismerése, a történelmi része, tehát hogy a Dunát hogyan szabályozták, a medvén a híd, a gát, stb. Szóval ezek az érdekességek, amiért itt vagyunk. A turisták szakértők kíséretében kerékpáron fedezhetik fel a Duna körüli egyedülálló tájat. A helyi idegenvezetők történelmi tényeken és legendákon keresztül mutatják be a vidék legnagyobb kincseit. A helyi idegenvezetők beszélnek a Duna II. Világháború alatti szerepéről, a folyó szabályozásáról. A történelmi eseményeken, köztük az 1965-ös nagyárvízen keresztül a turisták jobban megismerhetik a páratlan szépségű táj kialakulásának körülményeit. Návštevníci tohto kraja sa môžu dozvedieť o tom, že tu bola veľká povodeň v roku 1965 a v podstate geológ nás na to upozorní, čo všetko sa tu vlastne stalo a ako tú súčasnú krajinu to ovplyvnilo, táto veľká povodeň. A takým tým najväčším lákadlom je v podstate práve Čičovské mŕtve rameno, ktoré je vlastne národná prírodná rezervácia a tam si vlastne tiež spravíme okruh okolo tohto jazera a upozornia nás na tunajšiu faunu a flóru, ktorá tam prirodzene rastie a ktorá tam žije. Az érdeklődők a 30 kilométeres túra során végigvédett természetvédelmi területen kerekeznek a Duna ártéri erdői mellett. A tájegység jelentőségét rendkívül gazdag növény- és állatvilága, valamint a gyönyörű természeti környezet adja. Sok ritka és szigorúan védett növény- és állat él itt. A vidék a Duna-menti tájvédelmi körzet részét alkotja. A világ jelentős vízi és mocsári élőhelyeinek a hálózatába kapcsolódik. Elsősorban a Dunához, a vízhez kötődő ökoszisztémák és állat- és növényvilág van jelen. Európai léptékkel is értékes állatok az a rétisas, a fekete gólya, a barnakánya, felelhetők fokozottan védett kis területeken őshonos növényzet, elsősorban a nyárfás, fűzfás erdőtársulások. A kerékpárosok közlekedését a Csallóközben kerékpárszállító autóbusz is segíti. Dunaszerdahelyről Bősre közlekedik, ahol a bringások csatlakozhatnak a Duna-menti nemzetközi kerékpárútra, az Eurovelo 6-ra, amely Európa egyik legnépszerűbb biciklis túraútvonala.